Sziasztok, kedves csoporttagok! Na, régen csináltam már elemzést, úgyhogy most pont itt az ideje, hogy ebben a nehéz időszakban, mert hát ha ránéztek az árfolyamokra, akkor ezt mondhatjuk, hogy egy nehéz időszak, kiszámíthatatlan időszak. Nézzük meg, hogy mit látunk, milyen irányba mozoghatunk. Technikai elemzés, on-chain elemzés, megvizsgáljuk a híreket, megpróbálunk következtetést levonni, jó? Tehát erről fog szólni ez a mai videó. Ha ránézünk az árfolyamokra, akkor azt fogjuk látni, hogy a Bitcoin per pillanat 111.000 dollár felett van, ami mondjuk a tegnapi napot is figyelembe véve már egy picit megnyugtatóbb. Az Ethereum 4000 dollár felett tartózkodik, viszont ami gyászosabban néz ki, ez nem is a 24 órás adatoszlop, hanem inkább az egyhetes, tehát elég komoly visszaeséseket láthatunk nagyon sok eszköz esetében. Nem ritka bizony a bőven-bőven két számjegyű visszaesés sem. Bár vannak továbbra is jó szereplők, nem is tudom, jól árazott ökoszisztémák, illetve figyelmet élvező ökoszisztémák, talán így mondhatom. Ugye például a Bittenzornak a növekedés, ez egy nagyon érdekes dolog, a Zcash-től az elmúlt időszakban megszokhattuk, és a többi, de nem is ez a lényeg, hanem a Fear and Greed indexünk, az abszolút a félelem tartományában van, 32-es értéket mutat, tehát innen kellene valamilyen irányváltást végeznünk. Nyilván az én szempontomból azért elsősorban a pozitív irány várható, pár ezzel ugye vitatkozhatunk, mert van, aki azt mondja, hogy itt vége van már a világnak, és ennyi volt ez a jelenlegi bikapiac, valaki szerint meg még bőven van benne, hát én is inkább azt gondolom, hogy ez a Q4 ez továbbra is lehet erős, persze arra senki nem számított, hogy Trump bátyó ismét akar egy nagy bevásárlást csinálni, meg egy kis extra trédet a fiacskáinak, ez sajnos ilyenkor benne van, de minden meg is volt hozzá, tehát nem kellett nagyon turkálni a rendszerbe, hogy meglegyenek az összetevők. Ha a Bitcoin megnézzük napos csárton, akkor azt figyelhetjük meg, hogy hát bizony itt az egyes fibó, tehát ez a 100.000 dollár környéki szint az, ahova rendszeresen visszacsatolunk. Tehát akkor ezt így húzhatjuk vízválasztónak, lényegében, hogy amíg e felett tartózkodik az árfolyam, addig adott esetben lehetünk jók, sőt, hogy meg akarnék húzni egy ilyen trendvonalat, akkor mondhatnám azt, hogy kicsit kozmetikázva a dolgot, hogy itt vagyunk mondjuk egy ilyen egyre magasabb aljakat látunk, így erőltetett, tudom, hogy erőltetett, ne rögjetek ezen, de valamiben nyilván kapaszkodni kell, úgyhogy figyelhetjük például ezt, hogy egyre magasabb alpontokat látunk. Ne adj Isten, ugye, hogyha tudjuk tartani ezt a 110.000-es szintet, akkor itt én akár lelki szemeimmel beleláthatok akár egy ilyen W pattern is, hogy más nem mondjuk, tehát egy ilyen dupla aljat igazából, de ehhez mondjuk a mai napnak azért viszonylag erősebbnek, meg a következő napoknak kellene erősebbnek lenni, hogy ez ki is adja. Ja, tehát ha innen nézzük, akkor valóban mert nem tudnám megmondani különben, hogy mi fog történni. Egy biztos, hogyha 110.000 dollár felett tartózkodunk, az lehet egy jó jel, ugye itt felfelé az első ellenállásunk az az 50 napos mozgó átlag 114.000 dollárnál, ha ezen át tudjuk verekedni magunkat, akkor pedig az 1.272-es Fibó, tehát ez az, amire azt gondolom, hogy figyelni kell. Ha naposan nézzük, a Stochastic RSI lényegében reszetel, tehát ha felkeresztez, akkor itt ez akár egy pozitív momentumváltás is lehet, előfordulhat. RSI alapon pedig masszívan itt tartózkodunk 50 alatt. Tehát ezt kellene valahogy visszaszerezni a mozgó átlaggal, valahogy érintkezni, tehát ezek lennének a pozitív fejlemények. Az egyes fibó elvesztése esetén az első támaszszintünk ilyen 107.000 dollár magasságában a, a 200 napos mozgó átlag lehet, tehát erre érdemes figyelni. Nem gondolnám, de ez az én szubjektív feltételezésem, hogy amúgy még egyszer ez a 102 ezerig történő leszúrás, amit látható a TradingView, én Kucoin chartot nézek, tehát a Kucoin charton látható leszúrás 102 ezerig az megtörténne újra, mert az egy ilyen extremitás volt az én véleményem szerint.
Az Ethereumot vizsgáljuk, akkor pedig azt láthatjuk, ugye szintén itt napos síkon, hogy hát bizony bőven belekacsintottunk ebbe a fair value gapbe, és Ethereum esetében azt hiszem, hogy az OKX chart, tehát itt is itt leszúrtunk a 3398-as szintig, és most mintha egy magasabb aljat kívánnánk csinálni, de ugyanez látható szerintem a Stochastic RSI-on, illetve RSI-on is. Most ami az elsődleges feladat lenne, hogyha egy pozitív dolgokat szeretnénk látni az Ethereum esetében, hogy az egyes Fibó fölé kellene valahogy keveredni, de nem csak a nap végéig elérni, mert az olyan, mintha egy visszatesz lenne rá, és indikálhatná újra akár ezt a leszúrást, bár hogyha itt is bele akarnánk nézni, de még ugye nem látjuk, akkor lehetne itt is egy dupla aj ilyen szempontból. Kíváncsian várok, hogy mi sül ki ebből a mai nap folyamán. Tehát most azt gondolom, hogy ha felfelé akarunk indulni, akkor arra egyrészt tehát fundamentális körülmények abszolút adottak, meg adottak voltak eddig is. A Fednek a kommunikációját beleraktam a Telegram csoportba, hogy itt fontos kiemelni a Powell-i beszédből, de ezt ki is emeltem, hogy lényegében a kvantitatív tighteningnek a végnapjaiban járhatunk. Persze ugye ez nem olyan folyamat, hogy ma leállították, holnap megindul a QE, hanem hosszú-hosszú ideig tart, és nagyon kíváncsi vagyok, hogy mikor látjuk ennek mondjuk likviditás szempontjából az áldásos hatását. Tehát nem vagyok róla meggyőződve, hogy az utolsó negyedévben feltétlenül, viszont a, ha visszagondoltok rá, a kriptopiac, meg általában a kockázatos eszközök piaca nagyon sokszor előre áraz dolgokat, és ilyen szempontból meg akár ez is megjelenhetne. Mert ugye értitek a problémát, hogyha nem ma kezdődik a quantitative easing, vagy ér véget a quantitative tightening, akkor, hanem mondjuk 2026 elején, akkor azt feltételezhetnénk, hogy ez a bika piac elnyúlik odáig. De én nem gondolnám továbbra sem, hogy elnyúlik odáig. Ö, tehát nem tudom, kicsit ilyen, hát kíváncsi vagyok rá, hogy mi fog történni. Nem nagyon tudom még per pillanat ezt így összerakni magamban, de filozofálni fogok rajta keményen. Na de menjünk tovább, nézzük meg a Solánát, itt napos síkon. A Solana, ja, tehát ugye szépen mozgott itt a Fibonacci szintekre reagálva, mert ha megnézitek, csak kell egy pointert keresnem, mi az itt lesz. Ugye itt beszakadtunk, és tűpontosan ért le a gyertyatestünk a megfelelő Fibonacci szintre, hogy a 187 dollárig, ami mindjárt megkeresem, hogy micsoda, tehát 0,382-es Fibó szintig, ugye itt, és maga a kanóc lógott be csak alá, hogy ez a nagypénteki likvidációs kanóc. A következő gyertyatestünk az tökéletesen a 200 napos mozgó átlag és a 0,382-es Fibó között volt, majd most megint interaktáltunk, de most már a 0,5-ös Fibóval, kicsit olyan, mintha ez egy ilyen visszatesz-szerűség lett volna, és én innen vártam volna újra egy ilyen 187-es érintést, ez egyelőre nem történt meg, tehát a tegnapi gyertya az csak ide 193 dollár mélységéig érkezett le, ahonnan most per pillanat úgy néz ki, mintha egy felpattanást produkálnánk. Én ezt a felpattanást most meglongoltam egy szűk stoppal az Asteren, de hogy ezt kiadja-e, azt nem tudom nektek megmondani, de mivel elég szűk a stoppom, az első adandó pillanatban profitba fogom húzni, amikor amikor azt megfelelőnek látom, és akkor megvizsgáljuk onnan, hogy napközben akár sikerül-e 208 dolláros szint közelébe venni, és ezzel mondjuk a célt el is mondtam, hogy szerintem itt a 208 dollár környékén a 0,5-ös Fibó lenne az első értelmezhető célunk. Nem biztos, hogy a mai nap folyamán, de így az elkövetkezendő rövidebb időszakban, hogyha felfelé törekszünk. Ha lefelé törekszünk, ugye itt sem gondolnám, hogy bár ugye naposan, tehát most ha megnézitek, egyre alacsonyabb aljpontok és csúcspontok láthatóak, de én egy kicsit várnám azt, hogy itt most, tehát akkor lenne jó nekünk, ha itt egy magasabb aljat csinálnánk ennél az ajnál. Ezt így be is rajzolom. Ugye itt látható, itt egy aljpont, alacsonyabb aljpont, és hogyha most sikerülne egy magasabb aljpontot csinálni, itt ugye egy alacsonyabb csúcs, még alacsonyabb csúcs, és innen sikerülne
valami ilyesmit csinálni, csak nem szépen rajzolok, akkor az nagyon-nagyon tuti tudna lenni. Hogy ezt várom, aztán, hogy mi történik, az meg megint egy másik tészta. A Bitcoin dominancia az én olvasatomban itt napos síkon látjuk, mintha egy ilyen felfelé tartó trendet produkálna nekünk. Nehéz megmondani, különben az irány, de én azt mondom, hogy ez most per pillanat erősödőnek látszik, de akár a mai nap is rám cáfolhat ilyen szempontból. Ha megnézitek, itt ugye a Bitcoin dominancia már egy kicsit divergens volt, méghozzá bikásan divergens, ami ugye számunkra nem jó, hogy itt volt egy nagyon mély pontja, még nyár közepén, és akkor onnan még zúgott le jó sokáig, annak ellenére, hogy az RSI-on már magasabb alpontokat láthattunk, és szeptemberben pedig abszolút fölfelé irányt vett a Bitcoin dominancia, és ennek az egyik kicsúcsosodását láthattuk itt a 63% fölötti felszórásnál, ami természetesen egy extremitás, úgyhogy innen vissza is jött, viszont továbbra is egy felfelé tartó trendben van, simán benne lehet különben a 60-as érték megérintése, sőt akár a felett is. Hát itt van egy Fibó szintünk 60,4%-nál. Mondjuk ez jó lenne azzal párosulna, hogy mondjuk a bitcoin erősödik dinamikusan, az altok meg egy kicsit le vannak maradva, de azért erősödgetnek, mert akkor ez megnyugtatóan hatna a lelkünkre. Hát a Total 3 nem néz ki valami fényesen, bár ja, hát összességében semmi nem néz ki olyan nagyon-nagyon fényesen, mert ahogy látjátok, ugye egyes Fibó fölött volt, onnan beszakadt ezzel a nagy likvidációval, majd ott csinált egy doji gyertyát, onnan történt egy erősödés, de ez az erősödés csak egy 50 napos mozgó átlag napos idősíkon történt. Ott kaptunk egy elutasítást, ami után lejöttünk. Na most itt megint az a kérdés, hogy egy magasabb aljat sikerül-e gyártani, és adott esetben akár itt egy dupla alj kiadhatja, vagy pedig tényleg egy magasabb csúcs, bár ugye azzal jönni innentől, bár ugye ezzel meg lenne a dupla aljunk, mindjárt rajzolom, hogy mi az elképzelés. Tehát valahogy így csak nem szépen rajzolok. Hát a negatív forgatókönyv az értelemszerűen az lenne, hogyha itt a 0,786-os Fibó felé vennénk az irányt adott esetben akár a mai napon már. Tehát ez a mai nap is nagyon-nagyon érdekes lehet, meg közeledik a hétvége, hát szerintem most annyira nem kell félni a hétvégéktől, mert láttunk pozitív eseményeket is. A péntek estét azt remegő gyomorral várja most már a múlt heti után nyilván mindenki, mert akkor Trump bácsi előjöhet valami új dologgal, de ez nyilván csak a vicc része ennek a történetnek. Others ugyanebben a cipőben járt, csak a 200 napos mozgó átlaggal vív, de ez akár sülhet el jól is, tehát pont ilyen döntésképtelen kicsit a helyzet, hogy ez sülhet el baromi jól, meg sülhet el baromi rosszul is. Meglátjuk, én nagyon bízom benne, hogy ez esetünkben most kivételesen jól fog elsülni, mert ahogy már többször hangsúlyoztam ebben a videóban is, én továbbra is egy pozitív folytatásban bízom. Hát az arany brutális, tehát továbbra is nyilván teljes a bizonytalanság, mert látjátok, hogy mi sem tudunk csártok alapján mondjuk döntést hozni, teljesen egyértelmű, hogy ez az arany malmára hajtja a vizet, mindenki visszamenekül, ö, nincs ezzel semmi gond különben. Nyilván nekünk az lenne a jó, hogyha az arany azért lassan egy szép kis korrekcióhoz fogna, és ezzel párhuzamosan ugye a kriptók tudnának erősödni. Dollárindexet jó régen néztük meg, de olyan gyilkos változásokat nem érzékeltünk benne, tehát dollárindex továbbra is ilyen oldalazó zónában van. Kicsit, mintha itt egy ilyen dupla csúcsot formált volna. Nehéz megmondani, alacsonyabb idősíkon talán látszik, de valahol mindegy is, tehát most nem látok olyan dinamikus elmozdulást ebben az irányban. A USDT-t mintelik végtelen mennyiségben, a USDT dominanciait napos idősíkon ugye pont az inverze igazából a különböző kriptós csártoknak, tehát minthogyha ugye itt az óriási növekedés megtörtént, jaj, mit rajzoltam ide gyerekek, hát őrült. Tehát minthogyha egy dupla csúcs készülődne, hát az nagyon-nagyon jó lenne, hogyha az így kiadná. Reményeink szerint ez megtörténik, és akkor az jól hathat a különböző kriptoeszközökre.
Na, megnézzük itt összesítve a USDT meg a USDC dominanciát együtt, akkor ugye ott is ugyanezt láthatjuk. Hogyha megnézzük a különböző gazdasági mutatókat, akkor ma fél háromkor ez a US Philly Fed Manufacturing Indexet fogjuk kapni. Ö, Elvileg ugye itt már nincs ez a késleltetés, mint az egyéb adatoknál, csak ugye látjátok, hogy bizonyos adatok esetében azért még mindig, tehát például október 23-án csütörtökön nagyon fontos adatok érkeznének, meg hát ugye az utána lévő héten, viszont a jövő heti még abszolút bizonytalan a kormányzati leállás miatt. Most nem látok olyan kiemelkedően fontos adatot, a piac ott tart per pillanat, hogy továbbra is azt árazza, hogy meg fog történni az október 29-i Fed meetingen a jegybanki alapkamatnak a további csökkentése. Bízunk benne, hogy ez megtörténik, de azért jó lenne látni ezeket az adatokat. Jó lenne, hogyha az amerikai kormányzat jövő héttől már munkába állna, és akkor mindent up-to-date meg tudnánk kapni, meg persze erre meg lennének a szükséges piaci reakciók is. A spot ETF piacon, hogyha a BTC spot ETF-eket nézzük, akkor felemás képet mutat a hét, tehát egy pozitív, nem, bocsánat, negatív nappal kezdtünk, tehát 326 millió kiáramlás, utána 102 be, majd megint 94 millió ki. Ha az Ethereumot megnézzük, akkor az Ethereumnál viszont tegnap is egy minimális pluszban zártak a spot ETF-ek, na most ez alapján nehéz lenne következtetéseket levonni. Hogyha megnézzük a Glassnode-on a Futures Open Interest chartot, akkor láthatjuk, hogy milyen szépen leépült a tőkeáttétes nyitott szerződések száma, majd ebben mutatkozott, ahogy az árfolyam elindult fölfelé, ugye folyamatosan nyíltak ezek az új szerződések, amikben a további lefelé mozgás szintén egy ilyen esést produkált, és ugye ez figyelhető meg nagyjából a többi eszköz esetében is. Hál' Isten az Ethereumnál is sokkal egészségesebb mértékű ezeknek a száma, illetve a Solánánál talán még hangsúlyosabban. Úgyhogy ez per pillanat ilyen hozhat kisebb nyugalmat, csak ugye az a baj, hogy ahogy mondjuk elindulunk fölfelé így folyamatosan, elsősorban nem spot volumen érkezik be, hanem ezek a futures pozik pumpálják fel az árfolyamot. Mondjuk teszem hozzá, azért a menet közben nyitott short pozíciók felszámolását én várnám, hogy ez egy árfelhajtó hatású történet lehet, hát meglátjuk. BTC-nél legalább 0,1 BTC-t tartalmazó címek számában egy növekedést láthatunk, legalább egy BTC-nél szintén egy ilyen szép dupla aljal, 10 BTC-nél egy felfelé tartó trendben voltunk, de továbbra is ugye itt is felfelé ívelünk, legalább 100 BTC szintén, legalább 1000 BTC-t ugye volt egy kemény esésünk, most egy kicsit felfelé hajlunk, de mintha ez a lefelé tartó trend folytatódna, és legalább 10.000 BTC-nél viszont őrületes mértékű kilövésben látható ezen tárcák száma, most 86 ilyen tárca van. Az Ethereumnál a legalább egy Ethereumot birtokló címek száma inkább oldalazgat, legalább 10 Ethereum szintén, legalább 100 ugyanez, legalább 1000 Ethereum, hát itt ugye van ez a nagyon érdekes képlet, hogy volt egy megugrás, majd mentünk felfelé, majd egy óriási bezonás, de alapvetően itt egy felfelé tartó trendet látunk most is. Hogyha ezt kiveszik a képletből, és legalább 10.000 Ethereumot tartalmazó címek száma az folyamatos növekedésben van. Legalább egy Solánát tartozó címek száma halvány esésben, legalább 10 Solana inkább oldalazgatunk, legalább 100 Solana kisebb megugrás után, de inkább oldalazgatunk, legalább 1000 Solana. Itt azért van egy felfelé tartó trendünk, aminek éppen egy magasabb bajpontját látjuk az én véleményem szerint. Legalább 10.000 Solana tartalmazó címek száma viszont masszív felépülésben van. A centralizált váltók esetében a bitcoin mennyiség csökken, tehát kiáramlás van, Ethereum szintén, és a Solana is elsősorban kiáramlást mutat. A hosszú távú érmebirtokosok a BTC-nél masszív készletleépítésben vannak, amit a rövid távú érmebirtokosok vesznek át tőlük, tehát ők pedig készleteznek ugye ezeket a rövid távú érmebirtokosokat,
viszonylag könnyű az elmúlt időszakok alapján látva elüldözni a piacról. Ugye érdekes módon BTC esetében látni egy ilyen profitrealizáló tüskét, ami éppen épül fel, de hogyha az elmúlt időszakot megnézzük, akkor az átlagnál valamivel magasabb ilyen jellegű tüskékkel találkozhatunk. Ethereumnál ez nem dominál, illetve a Solana esetében sem, hát nagyon nincs is miért. Ha őket megnézzük, akkor inkább a Realized Loss-ra mondhatjuk azt, hogy itt voltak ilyen átlagosnál magasabb kiugrások, és ha az Ethereumnál megnézzük, itt is van egy ilyen kiemelkedően nagy veszteségrealizálás, ami hát pont az én véleményem szerint a rövid távú érmebirtokosokkal hozható összefüggésbe, hogy ők jönnek, spekulálnak, majd menekülnek az ellentétes ármozgás hatására. Ahogy látjuk, inkább a bánlentitások számára ez inkább egy ilyen jó akkumulációs időszak, és hát nem is tesznek másképpen. Hát azért, ha megnézzük, hogy a BTC-nél, ugye most már csak a címeknek a 91%-a van profitban, Ethereum esetén ez csak 90%, hát csak Solana esetén pedig 74% ölsz vissza a címeknek, tehát itt azért jelentős visszahúzódást láthattunk. Itt ugye Solana esetében is 96,5%-nál volt a csúcs. Ami megfigyelhető, hogy mondjuk a DeFi volumen esetében per pillanat egy 24 órás bontásban a Solana torony magasan kiemelkedik, vagyis hát megelőzte az Ethereumot. Hát ugye nyilván az Ethereum egy ilyen stabil volument hoz, de a Solana nagyon-nagyon érdekes, tehát azért az megfigyelhető, hogy amikor mondjuk a, a volumen ilyen magas, meg a lekötött ösztőke, tehát a TVL is emelkedik, azért az idővel mindenképpen beépül az árfolyamba, úgyhogy én ezt várnám ilyen szempontból a Solánától, de hát meglátjuk, hogy ez a rángatós időszak ez meddig fog még tartani, és akkor végletesen milyen irányt fogunk venni. Minden esetre Trump bácsi egyelőre kitart a vámháborús terve mellett, de ugye múltkor ismertettem veletek ezt a 10 lépéses forgatókönyvet, hát vicces, kíváncsi vagyok, hogy mi sül ki ebből, de valóban valahol tettünk 8.-9. lépés magasságába, hogyha az a forgatókönyv teljesen valid. Na, tehát abból, amit látunk, hogyha egy konzekvenciát kellene leszűrni, akkor én továbbra is arra szavazok, hogy itt ilyen mesterségesen alacsonyan tartott árfolyamokat látunk. On-chain nem látunk semmi olyan kiemelkedő extremitást, ami arra utalna, hogy véget ért a mulatság, és mindenki elbúcsúzik, sőt a nagyobb entitások akkumulálnak. Tehát én azt gondolom, hogy nekünk is most figyelőben kell lenni, akinek van muníciója, viszonylag akciósak az árfolyamok, tehát akkor az nyilván tud akkumulálni. Hát a tőkeáttétes pozikkal meg óvatosan kell bánni, nem maradt más hátra, tehát ott azért erre oda kell figyelni, hogy hogyan futures-özöl, mekkora a tőkeáttétel, hova teszed a stop lossodat, stb. Én próbálkozom továbbra is, de meglátjuk, hogy majd milyen sikerrel. Na, ennyit szerettem volna ma ebben a videóban, remélem, hogy hasznos számotokra, igen, akkor kérlek dobjatok rá egy lájkot, meg persze a csoportban jelezzétek, hogy mi a véleményetek, illetve a meglátásaitokat. Köszönöm, sziasztok!